Úgyhogy kérem mindenkinek a türelmét, nagyon vigyázzon mindenki, mert vannak csúszós útszakaszok. A helyi közszolgáltatót az előző napokban kértük arra, hogy a vonulási útvonalakat tisztítsák meg. Reméljük, hogy ebből adódóan nem történik ma baleset. Hölgyeimes uraim, kérjük egy kis türelmüket, a három helyről elindult tiltakozók körülbelül félúton járnak, kérjük egy kis türelmüket még, és akkor pár perc múlva reményeink szerint megérkezik. Erre menjünk? Jó estét! Ez az, gyerekek! Ez az! És most már csak az óváros felől érkező csoportot várjuk, hiszen ők érkeznek a legtávolabbi pontról, nekik 1,6 kilométert kell megtenniük. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon örülök annak, hogy ilyen szép számba érkeztek meg. Hajrá Szászlombatta, hajrá környező élő településeken élők, hajrá, nem akarjuk ezt az üzemet. Reméljük, hogy ennek a tiltakozó akciónak tényleg lesz hatása, és meg tudjuk akadályozni mi a polgári engedetlenséggel azt, hogy ez az üzem ne épüljön itt meg, de ez sehol se. Nagyon tetszenek a táblák, nagyon ügyesek vagytok, és engedjétek meg, hogy tegezzek mindenkit, mert azt hiszem, hogy ebben a helyzetben nem lehet magánzani. Itt most együtt mi, együtt vagyunk, és együtt tiltakozunk az ellen, ne épüljön ide. Én is így gondolom, de hangosabban! Még hangosabban! Nagyon ügyesek vagytok! Köszönöm szépen! Próbáljuk már egy rendeződni ott a végében, és elő lehet jönni azok, akik előállnak, hogy még akik jönnek, tüzet férjenek. És hamarosan felkérdése és minden Zoltán doktor úr megérkezik a helyszínre a Zoltán hajó emlékparton érkező csoporttal. Mindenki volna, hogy mondok egyébként, tehát jelenetek hangpróba, addig, amíg meg nem érkezik a három csoport.
Akarunk gumiégetőt? Egyre hangosabban! Nem és nem! Nem és nem! Nem és nem! Kis önkéntesünk mindig megtalálja a megafont, és... De hagyjátok! Most lehet rosszalkodni a bizonyos keretek között. És kérem itt az előjövő embereket, hogy még egy picit jöjjenek közelebb, mert a vége még mindig csak jön, és nem férünk el. Azt gondolom, hogy több mint 2000-en vagyunk. Ezt a gumiégetőt sehova nem szabad megépíteni, nem csak felcsúton, sehova se. Isten áld meg a magyar, jó kedvelőségre, nyújts segíted hívünk a de én azt gondolom, van egy sokkal inkább ideillő szakasz is benne. Az nem lehet, hogy ész erő, és hogy szent akarat hiába soltatozzon egy átok súly alatt. Ezért vagyunk itt, hogy ezt ne engedjük. Most néhány technikai dolgot el kell, hogy mondjam. Mindenekelőtt üdvözlöm azokat, akik eljöttek az ordító ellenére, érdekünkben, és nagyon sokáig gondolkoztam azon, hogy köszönöm, hogy eljöttek. De ők elégedetlen jöttek, és nem az én kedvemért. Mindenki saját magának, és én azt mondom, hogy a hely adja ezt a lehetőséget, és tegyük meg, mindenki megfordul a szomszédához, és megköszönöm, hogy eljött az ő érdekében. Többször kéne ezt csinálni, hát előrében. Mindenkel szeretnénk hangsúlyozni, hogy ma még egy méltósággal megtartott demonstrációt terveztek. Ezért kérjük, hogy mindenki tartsa be azokat a szabályokat, amiket a jogszabályokat, a rendőrséget, a szerződést is nekünk kell előadni. Egy és legcsontosabb. A szó elején kívül más fegyel nem lehet csendcsére. Nem jelenhetnek egy önkönyv, ami elképek. A részeink által okozott kárt a rendezőt kell megfizetni. Kérjük, vigyázzunk az őtére, ami a kérjük, ne hagyjanak maguk után szemetet, mert annak az eltakarítását is a szervezőknek kéne kifizetni. Erre a célra a hulladék komandós mellénybe öltözött barátainknál vannak szemezetzsákot a kérem körbe elhelyezni. Kérjük, mindenki oda dobja a szemezetzsákot távozni. Az arcát senki nem takarhatja oly módon, hogy meghívesítse a személynek a hatóság vagy az eljárói hivatalos személy által történő azonosítását. Első segély nyújtásra a színpad mögötti helyen van lehetőség, hogy ezt a tárgyúzásra szükség kerülnek. A rendezvény végén legkésőbb 19 órától
A teret a négy oldala irányában lehet, és kell elhagyni. Itt hívom fel a figyelmet, hogy újra fagy, a lépcsők esetlegesen síkosak lehetnek. Vigyázzunk magunkra és embertársainkra. Megköszönöm a szervezésben résztvevő sok-sok embernek a segítségét, minden támogatónak, aki anyagiakkal járult hozzá, az aláírásgyűjtőknek, a nyomdáknak, a plakátozóknak, és azoknak, akik letépkedték és ezzel is felhívták a figyelmet a plakátjainkra, és a teátosztogatóknak. Tiltakozni jöttünk egy üzem megvalósulása ellen, és most megkérem dr. Ülés Zoltán, mondja el nekünk, hogy miért káros ez nekünk. Hölgyeim és uraim, tiszteletedbe gyűltek le a talappal mindazok előtt, akik itt vannak, és biztos vagyok benne, hogy akik nincsenek itt, azok közül is nagyon-nagyon sokan egyetértenek velünk, akik ma tiltakozni jöttünk itt Százhalombattán ezen égetőmű ellen. Pirolizálásnak becézik szaknyelven, de a gumi abroncsok megsemmisítéséről szól. Hogy lehetséges az, hogy engedélyt kaptak egy ilyesminek a létrehozatalára, amely engedélyben az van beleírva, hogy nincs semmi környezetvédelmi hatása. Károsító hatása kétségtelen a tudomány mai állása szerint. Ahol a világban ilyet megpróbáltak megépíteni, például tőlünk nyugatabbra Németországban, az összes ilyen kísérletüzemet bezárták és leszerelték. Gazdaságtalan, műszakilag alkalmatlan a tevékenység folytatására, környezetszennyező és egészségkárosító anyagokat bocsát ki magából, az anyag nem vész el, hanem csak átalakul, és független attól, hogy 3 kilométerre lakunk-e a megvalósítandó üzemtől, vagy 53 kilométerre mindenkit érünk. Úgyhogy köszöntöm azokat is, akik Százhalombattától távolabbról jöttek ide, hogy tiltakozzanak ezen gumiabroncs égető megsemmisítő létesítése ellen. Hölgyeim és uraim, miért kell ezt a dolgot eltűrnünk és elviselnünk? Csak azért, mert valaki sundán-bundán módon megszerezték az engedélyt hatalmuknál, erejüknél, befolyásuknál fogva? Nem fogadjuk el, nem szabad elfogadni, nem és nem. A környezetszennyezés nem úgy válogat, hogy ki baloldali és ki jobboldali. A környezetszennyezés nem érdekli, hogy az adott kormány milyen összetételű, a rákkeltő anyagok minden embernél rákot okoznak. Innentől kezdve nincs épeszű ember, aki egy ilyen technológiát elfogadna a haza bármely pontján. Kísérleteztek vele másutt is, próbálták lenyomni az emberek torkán más magyar településeken is, és nem sikerült, nem fog sikerülni Százhalombattán sem. Nehogy bárki azt gondolja, a befolyásos kapitalisták közül, az érdekcsoportok közül, az olajterv részéről, hogy hagyni fogjuk, hogy Százhalombattán ezeket a szennyező rákkeltő anyagokat szívják idősek és gyerekek, és ezt itt megvalósítsák. Miközben jöttem ide a többi emberrel, polgártársra, Százhalombattaiaktól, a Zoltán hajótól, sokan azt mondták, hogy Illés úr, úgyis ezt már eldöntötték. Eldöntötték azt, hogy ez ki ember beruházás, de ezzel még semmit nem döntöttek el. Megszerezték az engedélyt családmódon, megfélemlítve a hatóság kicsinke alkalmazottait, akik az állásukért rettegnek, és nem mernek ellenállni. De mi megmutatjuk, hogy ellenállunk. Nem hagyjuk!
Én biztos vagyok benne, hogy jelzés értéke van ennek a mai esti demonstrációnak, és nyilvánvalóan ennek folyamának éppen igenis figyelembe kell venni a hatóságoknak, a hatalomnak, akár helyben, akár országosan is, hogy nem az ő akaratuk, a család módon, a szakmaiatlanul, csak a pénz és a profit mámorában kifejtett tevékenységük gyerteret, pont ellenkezőleg. Mi vagyunk azok, akik ezt a dolgot szakmailag, emberileg nem tudjuk megengedni. És nem csak, hogy legyen igaz, ahogy itt egy úr mondja, hanem hölgyeim és uraim, meg vagyok róla győződve, hogy újból és újból meg kell mutatnunk a hatalom felé helyben és országosan, hogy a környezetvédelem az nem elkülöníti az embereket, hanem összehozza az embereket. Ez nem pártpolitikai kérdés és nem hovatartozás kérdése. Ez nem vallási hovatartozás kérdése, nem párti hovatartozás kérdése, hanem a saját életünkről van szó, erről a határól és a jövőről. Készülni kell, hogy látva ezt a sokaságot, meg kell szerveződnie a százhalombattaiaknak, hogy olyan riadó láncot alakítsanak ki, amikor a munkálatokat el akarják végezni, hogy akár a polgári elégedettség eszközeivel oda kötődve magunkat a gyárkedvnek elé, nem engedve, hogy átkörjenek a kordonunkon, és akár vállalva a fizikai ütközést is, mint ahogy azt csináltuk az NG-nél, mint ahogy azt csináltuk az összes többi környezetvédelmi ügynél, mert az emberek egészsége mindennél fontosabb. Itt is, és az egész országban. Az érdekelteket, a városvezetését és az országvezetését is, hogy tegyenek meg minden annak érdekében, hiszen hatalmuk van erre, és a törvények is lehetőséget adnak erre, hogy ez a beruházás ne valósuljon meg soha sem ebben a hazában, sehol sem máshol. A közös hazánkért és a közös jövőnkért. Köszönjük Ülés úrnak a szavait. Én azt gondolom, illetve azt gondolják a szervezők, hogy most meg kéne emlékeznünk azokra az 1976-ban Szerezó városában elhunytakról, akik 1 kg dioxin következtében elhunytak több százan, a falut felszámolták, betemették, megsemmisítették, azóta sem lakított senki. És ugyanitt kellene megemlékezni százhalombattán azokról, akik a nyugdíjas kor fent a temetőben érték meg. Különböző környezeti károk hatására. Áldozzunk rájuk egy percet. Köszönöm. Azt már tudjuk, hogy miért nem akarjuk. A kérdés az, hogy mit tudunk tenni most és ebben a pillanatban. Ebben a pillanatban terveztünk egy petíciót, amit a köztársasági elnökének szeretnénk átadni. Hol van? És szeretnénk Kápai Mónikát, a Hulladék Komandó Társadalmi Áldozatszolgálat elnökét, olvassa fel ezt a petíciót. Köszönöm szépen! De mielőtt felolvasnám, engedjék meg egy pár mondatot én is mondani. Tisztelt demonstrátor! A demonstráció célja, hogy tiltakozásunknak adjunk hangot a megépíteni kívánt gumifeldolgozó üzem ellen. Célunk, mint környezetkezelő szervezet, az itt élő emberek egészségének megóvása, és ennek érdekében fogalmazódott meg az alábbi petíció. Címzet, köztársasági elnöki hivatal, Dr. Áder János, köztársasági elnök úr. Petíció a Százhalombattára tervezett gumifeldolgozó üzem ellen. Mi,
Százhalombatta város lakossága tiltakozunk az ellen, hogy Százhalombatta területén, vagy bárhol megépüljön egy kőbontás technológián alapuló gumifeldolgozó üzem, és a majdani működése környezetünk károsításával a város lakosságának egészségét károsan befolyásolja. Százhalombatta város és a környező települések polgárai kérjük Magyarország köztársasági elnökét, hogy tegyen meg mindent annak érdekében, hogy se Százhalombattán, sem máshol ne valósuljon meg olyan beruházás, ami káros következményekkel járhat az emberiség környezetére és Magyarország lakosságára. És ne engedje meg! Támogató szervezetek, hulladékkommandó társadalmi járőrszolgálat, Százhalombatta Város Jövőért Közhasznú Egyesület, MSZT Százhalombattai Szervezete, civilek a közéletért tárnokról, 20-30 Egyesület Érdről, Együtt a Korszakváltók Pártja Érdi Szervezete, Érdi Szolidaritás Szervezete, Nem adom a házamat mozgalom Magyarországról, Demokratikus Koalíció Százhalombattai Szervezete és Nyírő László és Lovas Tanyája. Azok, akik még kívánnak csatlakozni ehhez a petícióhoz, egy hétig megtehetik a hulladékkommandónál, és ezt pótlólag csatolni fogjuk és elküldjük köztársasági elnökünknek. Kérem, hogy aki egyetért a szöveggel, az hangosan mondjon igen. Még hangosabban! Igen! Köszönöm! A hallható támogatással a felolvasott petíciót a további felszólalások után most átadjuk Szabó Attila a város környezetvédelmi tanácsnokának, amely ugyanaz a petíció, amit köztársasági elnök úrnak a mai napon postára fogunk adni. Az előbb megkérdezték, hol van a polgármester úr. A polgármester úr természetesen tájékoztattuk arról, hogy egy petíciót szeretnénk átadni neki. A levelünkre a következő válasz azt ad. Többek között. Tisztelt elnök asszony! Megkaptam megkívánszát a Dunáltal vezetett szervezet és Százhalombatta Város Jövőjéért Közhasznú Egyesület közös szervezésében megtartásra kerülő demonstratív felvonulása. Tájékoztatom, hogy a rendezvényen nem hágódomban részt venni, tekintettel arra, hogy elfogadták. Elfoglaltságom miatt a jelzett időpontban nem tartózkodva a Százhalombattán. Kérem, hogy amennyiben a jövőben személyes jelenlétemre számítanak, a rendezvényeikre szóló meghívót olyan időpontban szíveskedjenek részemre jelentetni, kellő időjárjon rendelkezésemre a részvételt illetően. Tájékoztatom, hogy felkértem Szabó Attila képviselő urat, hogy mint a képviselő testület környezetvédelmi tanácsnoka a petíciót vegye át. Tanácsnok úr a felkérést elfogadva az ön által jelzett időpontban a petíciót átveszi. Most van az időpont. Mondjon le!
átvettem ezt a petíciót, amit én is aláírtam. Tisztelt százszorongottaiak, kedves barátaim! Tisztelt százszorongottaiak, kedves barátaim! Közel másfél hónapja Sajcsóból kellett lennünk, hogy gumihulladék felgöldözőt akarnak építeni a városunkba. A hírek már akkor sem cserbetről és szándékról, hanem kész tényekről szóltak. A kormány kiemelt beruházásra tette a gumifeldolgozót, hogy megkerülje az önkormányzatot, és megkerüljön minket, itt élő embereket is. Átnyúltak a fejünk fölött, hogy nélkülünk döntsenek rólunk, a városunkról, otthonainkról és életünkről. A beruházó folyamatosan azt bizonygatja, hogy a terve veszélytelen. De kérdem én, akkor miért nem lehetett minket megkérdezni? Csak arról nem kérik ki a véleményünket, ami rossz nekünk. Csak azt titkolózik, akinek titkolni valója van, és csak azt sunyít, akinek baj van a fülemülőt. Decemberben az önkormányzat felkért egy 6 fős szakértői csoportot, hogy részletesen megvizsgálja a létesítendő üzemterveit. A tegnapi napon este elkészült a jelentésük, melynek kivonatát engedjék meg, hogy szó szerint idézzem. Százharombatta önkormányzat képviselőtestülete által felkért műszaki tanácsadótestület a beruházók által 2015 év végén átadott dokumentumait áttanulmányozva az alábbi véleményt alakította ki. 1. Az átadott dokumentáció a tervezett százharombattai beruházással kapcsolatban nem nyújt kielégítő információt, a műszaki, környezetvédelmi és egészségügyi kérdésekkel kapcsolatban nem ad megnyugtató válaszokat. 2. Az átadott dokumentumban leírtakkal ellentétben a technológia pirolízis, amely álláspontunk szerint nem felel meg a fenntarthatóság és a követelményeknek. 3. Az átadott dokumentumban szerint a rendszerkárosanyagok és további hulladék keletkezése nélküli eljárás. Ez valóban állítás, mert a technológia részletesebb leírásában szerepel, hogy igenis keletkeznek hulladékok. 4. Véleményünk szerint levegő tisztaságvédelmi szempontból az építendő üzem a kibocsátási határértékek betartása esetén is többletterhelés, egészségi kockázatot jelent a város számára. Összefoglalva, a fenti pontokban szereplő megállapításokat jelentős számú kérdés és törétel fogalmaztunk meg az OTI Industries és a Homatech Recycling ZRT felé. Az eddig átadott dokumentációk alapján a tervezett beruházás megvalósítását, illetve a megvalósítás képviselőtestület által történő támogatását műszaki, környezetvédelmi, egészségügyi és gazdasági szempontból egyaránt kockázatosnak tartjuk, és nem javasoljuk. Az idézett tanácsadó testületi jelentés teljes egészében elérhető lesz az önkormányzat honlapján néhány napon belül. Eddig a jelentés. Amikor megismertem a városunk elleni terveket, barátaimmal azonnal aláírásgyűjtésbe kezdtünk, majd nem sokkal ezután a hulladék tonnamból is így csak. Egy hónap alatt összesen több mint 5000-en írták alá tiltakozó petíciókat. Őszintén szóval nem csodálkozom, hogy ilyen szép számban bejöntenek a hideg ellenére, hiszen ilyen történelmi értefogás már soha nem valósult meg százszorongottan. Ezúton köszönöm önöknek a példátlan összefogás, az 5000 büszke és felelős százszorongottai aláírását. Büszke vagyok önökre, és büszke vagyok arra, hogy százszorongottai lehetek. Az aláírását ígértem a szívem, előttelén bemutattam a Pestadei kormányhivatalon. A kormány már december elején tudta, hogy nem tudott az utazat a mellében egy feldolgozót, amikor kiadta az erről szóló kormányon állapotot. Úgy tűnik, nem értenek a szép szóval, és nem értenek a leszegezt tekintetekből sem. Ezért hát hangosnak és erősnek kell maradnod. A hatalommal erőből megépíteni szándékozott gumifeldolgozó ügye mutatta meg, hogy mi százharombattaiak kortól, nemtől, politikai hovatartozástól függetlenül összetartozunk. A következő napokban és hetekben azt is meg fogjuk mutatni, hogy senki és semmi sem erősebb nálunk, ha összefogunk az otthonainkért és a városunkért. Nem hagyjuk. Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk!
személyes én kötelez a törvények és jogszabályok betartására. De nem vagyok hajlandó, és nem is fogok olyan kormányhatározatot elfogadni, amely semmibe veszi az itt élők jogait. Jogunkat az egészséges élethez, a tiszta környezethez, jogunkat a saját otthonainkhoz és életkörülményeinkhez. Sem a százhalombattaiak élete, sem a százhalombattaiak egészsége nem képezheti üzlettárgyát. Az egészségünk nem forintosítható. Ha itt végignézek, látom, hogy vannak fiatalok és idősek, férfiak, nők és gyermekek is. Joggal van itt a város apraja nagyja. A gumifeldolgozó nem csak a mi jelenünket és a mi életünket, hanem a jövőnket és a gyermekeink, unokáink jövőjét is veszélyezteti. Nekem egy 6 éves kislányom van. Szeretném, ha itt ülne fel, és százhalombatta maradna az otthona. Ha hagynánk megépülni a gumifeldolgozót, akkor 18 éves koráig 360 000 tonna gumihulladékot dolgoznának fel az üzemben. Igen, jól hallották, 360 000 tonna gumihulladékot. Én nem fogom hagyni, hogy minden nap egy gumifeldolgozó bűzét kelljen szagolnia. Nem fogok rettegve arra várni, hogy mikor kérdezi meg tőlem. Apa, miért nem tettetek semmit? Sokan vannak, akik ha nem hisznek bennünk, nem hiszik, hogy célt érhetünk. Azt mondják, hogy úgysem tudjuk megakadályozni az építkezést. Én meg azt mondom, hogy de igen. Igen, együtt igenis meg tudjuk akadályozni a gumifeldolgozó építését. Addig leszünk az utcán, addig gyűjtjük az aláírás, addig tiltakozunk, amíg a beruházón le nem tesz a tervéről. Hangosan és egyértelműen kell azt kiáltanunk, hogy százhalombattán nem lesz gumifeldolgozó. A százhalombattaiak egészsége senkinek sem eladó, mert nincs az a kormányhatározat és nincs az a pénz, amely fontosabb a mindennapi életünknél, egészségünknél. Nem csak képviselőként, hanem a város környezetvédelmi tanácsnokaként is azt ígérem önöknek, hogy ebben az ügyben a végsőkig el fogok menni. Azon fogok dolgozni, hogy megőrizzük magunknak és gyermekeinknek ezt a szép és tiszta várost. Végül szeretném megköszönni a civilek, a hulladékkommandó és a napos oldal meghívását, akik ezt a mai demonstrációt szervezték. Szükség van ma minden százhalombattaira, civilre és képviselőre egyaránt, hogy az első téglát se tehessék le az otthonainkat veszélyeztető üzemhez. Folytassuk hát együtt, közösen, hajrá százhalombatta! Köszönöm a figyelmüket! Köszönjük szépen az önkormányzat egyik hangjának a véleményét. És most megcsinálja a címet a követ közéletért tárnoki egyesület nevében Holó Szíliától mondja néhány szót, legalábbis jelezte, hogy szeretne. Megmutassam azt, hogy a civileknek igenis van eleje, és a lakosság beleszólhat, bármilyen beruházás is készül a településen. Mi körülbelül másfél-két éve tudomást szereztünk hasonló beruházásról, mint ami itt készült, és mi addig harcoltunk, addig mentünk a település nagy részével együtt, még elértük azt, hogy nálunk nem lett ilyen beruházás. Mindenkit arra kérlek, ne adja föl, lesznek hullámvölgyek, van, amikor úgy érzi, hogy tényleg feladják, de önök ne adják föl, addig még ki nem mondódik, hogy ez nem fog megvalósulni. Hallják el szalombat a kitartást! Nem hagyjuk! Hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! A gumiégetőt, de a 20-30 egyesülettől dr. Csőzik Ászlót, igen, hogy elmondja a véleményét, legalábbis jelezte, hogy szeretne szólni. Hucsalat! Enes!
Jó estét, sziasztok! Battaiak, nem vagytok egyedül, ért veletek van! Hiába fúj a szél északnyugatról, az csak az uralkodó széljárás. Félünk attól, hogy abban a bizonyos egyharmados időszakban bizony átcsön érve is a gumifeldolgozó bűze. És mi ezt nem akarjuk. Mi ezzel ellen ugyanúgy tiltakozunk, mint ahogy ti. Ránk számíthatok, és azt is tudnotok kell, mint ahogy mindannyian tudjuk, hogy ők kizárólag az erőből értenek. Maradjunk együtt erősek. Maradjunk együtt, és küzdjünk meg ez ellen a beruházás ellen. Ha ez a sok ember, sok ezer ember összefog és együtt marad, biztos vagyok benne, hogy sikerre visszük. Köszönöm szépen, sziasztok! Köszönjük az érzés támogatását! Nem hagyjuk! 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 Csak túl a Lászlót, nem adom a házamat mozgalom részére. Hajrá! Ő is tudta van. Hogy jó, Sárfalombatta? Nem adom a házamat mozgalom! 3 éve az utcán, a parlamentben, a politikában, a bankokban, Csányi házánál, Orbán házánál harcoltunk, és a vizahitelek eltörlése a végrehajtások leállítása miatt. Végül a végrehajtások lassan 1,5 éve állnak, és a továbbra is ott leszünk az utcán, a bankokban és mindenütt, ahol kell, akkor továbbra is így maradnak. Nagyon tetszik ez az összefogás, azért is jöttünk el, van egy csomó közös pontunk, az egyik az első szám húzsonás, Csányi Sándor. Aki ide akar tenni, hallott a húzsonát, miért nem a Laura útra teszi a saját házba elő? Közösség az időben a társadalmi egyeztetés hiánya. Titeket se kérdeztek meg, és az átvált devizásokat sem kérdezték meg, hogy milyen törvényeket hozzanak, vagy hogy engedjenek-e ide egy gumifeldolgozót. És közös még az aktivitás. Csak ezzel lehet megoldani, és ha ez itt nem megy, akkor javaslom nektek, hogy tegyétek, amit mi. Oda kell menni Csányi házához, le kell borítani több kamion gumit, néhányat elégetni, és végtelen bedobni a házába. A Szászalogató Város Jövőjér Közfasszi Egyesület Közismertelje Napos Oldal Képviseltében Kocsmán Oszulát szeretnék. Jó estét kívánok, üdvözlök mindenkit! Rövid leszek, egyfelől azért, mert nagyon sok mindent elmondtak előttem, másfelől meg a hidegre és a késői órára tekintettem. De egy lényeges aspektusát kiemelném ennek az ügynek. Minden működő demokráciához van egy szent és sérthetetlen elv, amíg az a demokrácia demokrácia. Ez a népfelség elve. Ezért vagyok büszke arra, hogy egyesületünk a hulladékkommandóval közösen létrehozott egy olyan rendezvényt, amely egységbe kuváltolja a hadtagyakat, soha nem látott egységben. Ez az egység kifejezi a népakaratot. Ezt a népakaratot senki nem tiporhatja lábbal. Itt nem lesz hülyégető! Nem lesz! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk!
Most szeretném bejelenteni, itt egy harmadiként a jogos szakadatot a petíció elvégét. Harmadik párt. És én azt gondolom, hogy ebben a pillanatban nincs aktuálisabb dolog, mint kicsit megkérni jövőben. Énekeljük vele köszönjük, hogy megjelent, egymásnak köszönjük a viselés, hogy itt voltunk. És bízunk benne, hogy nem kell sokszor összejönni, mert sikeres a lakció. Engedjék meg, hogy még én is hozzászóljak. 7 óráig még gyűjtünk aláírásokat. Nem tudom, hogy éppen hol tart az az önkéntes kollega, aki az aláíró ívekkel mászkál, de itt vagyunk a téren még, és lehet aláírásokat adni a tiltakozásnak. Illetve én most elmegyek a postára, és feladom a köztársasági elnök úrnak a levelet, aki szeretne velem tartani a sajtó képviselők közül esetleg, vagy aki ezt a történelmi pillanatot szeretné megörökíteni, az jöjjön velem. Utána pedig fogyasszuk el azt a finom meleg teát, amit a hangpavilon vagy zenepavilon mögötti területen osztogatnak azok az önkéntesek, akik szintén itt vannak köztünk, és köszönjük nekik is azt, hogy a munkájukkal segítik a rendezvényt. Akkor én elindulok a postára. Köszönjük meg Kápai Mónikának ezt a nagyszerű rendezvényt! Önöknek azok, akik kik voltak, hiszen itt mindenki rendező volt a mai napon, hiszen mindenki itt van, aki úgy gondolt, hogy el kellett jönnie. És folytatjuk, ne hagyjuk fel! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Itt valaki megharangoztak. És a boríték pedig itt megszímezve. Jó, hát az... Jó! Fidesz baláta vezetése! Mai napon ajánlott értüvevényes elsőbségi feladással feladtam a
magyarországi köztársasági, Magyarország köztársasági elnökének a levele. Rendben, ez a levél feladásra került. Viszont az estével kapcsolatban mit gondolsz, mennyire volt sikeres a demonstráció? Én azt gondolom, hogy nagyon sikeres volt. Nagyon izgultam, hogy nem lesz ennyi látogató vagy érkező. Nem is gondoltam volna, hogy ilyen sokan felférnek a főtérre. Szerintem olyan 2500-an lehetünk, 2000-2500-an. A hulladékkommandó társadalmi járőszolgálat tervez-e a későbbiekben még demonstratív eseményt ezzel a gumifeldolgozóval kapcsolatban? Meg kell várnunk a beruházók további lépését, illetve az önkormányzatnak a további lépését. Természetesen, hogyha nem az a szándék, hogy az üzem ne épüljön meg mindkét fél részéről, akkor a demonstrációt tovább fogjuk folytatni. Hogy érzi, mennyien gyűltek össze? Sokan voltak, sokan, egy vasszaiak most a főtéren, vagy hogy van ez? Sokan és érző is jöttek, most beszéltem éppen velük, és azt mondták, hogy értesítsük, bármikor jönnek. Úgyhogy nagyon sokan voltunk, hál' Istennek, és 80 éves elmúltam már, de nagyon sajnálom a következő generációkat és a kisbabákat, mert itt másfél, vagyis 15-20 év múlva itt emberi életre nem lesz alkalmas a levegő. Ezt nem én mondtam, 2 éve, nem mondom meg a nevét, meteorológus. Ugye nem nagyon látszik, hogy 80 éves elmúlt már, de mondjuk meddig menne el ugye a demonstrációba, tehát más tiltakozásokra is kijönne, hogyha esetleg tovább kell folytatni itt a... Ki még elmennék oda, ahol lenne, és oda láncolnám magamat a kerítéshez. Csak mindent megtennék a jövő fiatalságaért, mert azokat sajnálom, mi még jó levegőbe értünk. Meg, de ők már nem igen élnek 40-50 éves korban, ha így megy a levegőszennyezettség. A város három település részéről indultak a kútnak. A vonulók szerintem 1200-an lehettek, tehát útvonalanként 400-an, és a főtérre szerintem még érkezett plusz olyan 600-800, egyébként meghívtuk a települési képviselőket is, mint az országgyűlési képviselőt is. Nem láttuk a sorok között őket, lehet, hogy itt voltak, de nem láttuk őket. Ott felszólalhattak volna egyébként. Ugye most körülbelül 5000 aláírás gyűlt össze, mennyire van még szükség, mennyire érzed ez a tömeg erejét? Már több mint 6000 aláírás van, én azt gondolom, hogy nagyon erős százhalombata. Nem csak százhalombata város lakói, hanem a környék településén élők is itt voltak, hiszen Szigeten, Tököltárnok, Ercsi, halászterek is érkeztek ide, olyan emberek, akik tapoznak a feldolgozó ellen. Mi az alapvető célja ennek a mostani tiltakozásnak, illetve annak az egész folyamatnak, ami azért már tavaly évvégén elindult lakossági fórumokkal, és hát itt most beszélgettünk a lakosokkal is itt a tömegben, meg beszélgettünk a képviselővel, és azt mondták, hogy ennek azért még lehet folytatása. Mindenképpen elszántak vagyunk, és szeretnénk folytatni mindaddig, amíg ettől a beruházástól nem akarnak elállni. Alapvetően az a probléma, hogy megoldásodalmi egyeztetés, az itt az önkormányzat részéről nem kérdezték meg, hogy mire épülhet-e ez a komoly kockázatokkal tenni üzen. Másrészt Szászalombatta légszennyezettségét, ha nézzük, azért ez már egy komoly légszennyezett terület, tehát nem mondjuk azt, hogy vissza kellene mennünk oda, hogy belekerüljünk a biztos 12 város körébe, amiben egyébként nem olyan régen még benne voltunk. Öröm már számunkra az, hogy javult a levegő helyzete, és nem szeretnénk azt elérni, hogy ezt a minőséget továbbadják. Mennyire lehetnek hatásosak ezek az akciók egyébként, amiről most az imént is beszéltünk, tehát elérhetik-e azt az eredményt, amit célként kitűztek?
Hát ha visszanézünk a múltba, azért volt már olyan beruházás elleni tiltakozás, ami a polgári engedetlenséggel megakadályozható volt, csak egyébként már a képes története. Én azt gondolom, hogy ha van annyi erő a lakosságban és kitartás, akkor ez a beruházás megakadályozható. Sajnos azt az oldalt is fel kell villantani azért, hogyha mégis felépül ez az üzem, annak milyen hatása lenne a városra, illetve a lakosságra. Azt gondolom, hogy egyrészt borzasztóan elszomorodnának az emberek, hiszen tényleg nagy a kockázat annak, hogy az ide jöjjön az üzem, másrészt az ingatlanoknak az értéke is csökkenne, és valószínűleg nagyon sokan azt fogják választani, hogy elköltöznek a városból.